Srácok, itt előre bocsánatot szeretnék kérni, hogy egy ilyen kicsi káosz ezek a felvételek, meg azért, mert ugye valamelyik felvétel állítva, valamelyik felvétel döntve, hát mindig majd fordítsatok úgy a telefonotokkal, kapcsoljátok ki a tájolást, vagy úgy értitek, na, úgy nézzétek már ezt a videót, mert nem a legjobb minőségű, mert izgultam, hogy már meg lesz a gép, meg hogy már lehet majd videót felvenni, meg ilyesmi. Na, ennyit akartam mondani. Kezdődjön a videó! Zombie apocalypse. Nos. Na, sziasztok srácok! Ebben a videóban nagyon nagy dolog történt. Ki fogjuk unboxingolni az új gépen. Emög. Yeah. Jó kis emagos doboz. Na hát, lássunk neki. Először is. Na hát itt van. Ezt inkább nem kiízélem meg ezt is. Az emag logó, azt leszarom. Na és itt van ez a kis gondolom így kell kimondani, nem tudom. De jó. Na és nézzük. Mi a szar van ezzel? Na, ez most mi van ezzel? Ja, várja. Nem tudom, hogy működik. Egyszerűen elvágnám, de... Kicsit szakítsam végig. Ó, értem, na. Jön az egész. Baff. Ó, hogy a végén nem szakadtál el, te? Úgy. Na. Nice. Mekkora dobozt csinálnak ezek nekik? Na, azt meg... Atombomba, jó. Fordulj le. Fordulj le. Amúgy ez itt a nagyon jó setup, amúgy kezdődött a videó. Fordulj le. Fordulj le. De Lenovo! Ott a gépmárka. Várjál. Ezt most kivesszük. Fú, várjál. Hát, várjatok egy pillanatot. Kiveszem, és akkor jövök. Na, kivettem. Ó, hogy ennek van ilyen kis jó kis fogója. Na. Basz meg. Vagy semmi. Na. Ez olyan minőségi videó lesz, csak már le akarom tesztelni. Azt mondja, ezt leszakítjuk. Kinyílt. Ne legyen olyan ez a szó. Na, jó. Menj oda a dobozra. Na, kész. Várj, ezt hogy kell ki... Ja, meg kell fordítani, várj. Jaj. Tudom, most nem látok semmit, de nem érdekel. Mi a szar? Premium care megoldás. Megnézzük. Az a mit tudom én, ez mi? Aki akarja, olvassa el. Állítsa meg a videót. Ó, feldobtam ide. Ja. Na, unboxing. Unboxing. Szeretek Most komolyan visszafordított. Na, hülye vagy. Én nem tudok unboxing videókat gyártani. Jó. Hogy rájöttem, hogy ezt ki lehet nyitni. Na, a hülyeségeim után mondjuk ki tovább. Istenem. Ez mi? Ez az aksia? Vagy ez mi a tököm? Ez valami párna. Biztos? Megnézzük. Na, ezt most így felállítom. Itt van valami.
Ki kell húzni, vagy mit csináljak ezzel? Mindjárt levágom ezeket. Jó, ez a laptop! Én is az okos... Ja, itt a töltő. Prémium töltő. Várjál! Ez a legminőségi videó lesz. A tornán. Ez nem jön ki. Ez nem nagyon akar kijönni. Na. Amúgy most már lesznek ilyen prémium videóim is. Na jó, srácok, jövök. Srácok, na mindegy. Jövök, amikor kinyitottam vagy kiszedtem, jó? Na, addig, Ali. Srácok, le tudtam szedni azt a nagy szart. Jöhet a laptop maga. Jöhet a laptop. Ó, de nehéz, ez vagy valami 5 kiló. Jó. Nem mint, hogy 5 kiló nehéz. Bazd! Ó, jó, nem káronkodok, de... Te most, te szar, hogy így... Jó, mondjuk nem akarom, hogy össze... Mekkora adaptert adnak ehhez? Jó, ők tudják igazából. Paperok. Jó. Doboz. Lenovo-tól. Köszönöm. Majd amúgy miután kiszedtük. Jó, itt a laptop. Gyors, srácok, elmondom a specifikációkat ehhez a géphez. Na, na, legugolok. Akarok én. Na, itt lesz egy lista, amit majd fogok ide rakni. Na, mondom. Ugye, fú, bazd meg. Elfelejtettem. Na, ez egy Lenovo IdealPad Gaming 3-as gép, aminek, mit tudom én, leszem a nevét. Na, van benne 16 GB RAM, Ryzen 7, itt lesz egy lista, mondom, itt jó, de kiírom, Ryzen 7, RTX 3050 Ti-os videokártya, GeForce RTX, utána, várjatok, itt egy lap nekem. Na, újra. Proci az egy AMD Ryzen 7 5800H, RAM ugye az 16 GB, utána 512 GB tárhely, ugye GeForce RTX 3050 Ti, utána ez Full HD-s ugye, FreeDOS van rajta, Windows 10 lesz, ne aggódj, vagy Windows 11, bocsánat, magyar billentyűzet, ugye, és a teljes neve Lenovo Idle Gaming 3 15 ACH6 Lenovo. Na. És ezen a nagyon jó pendrive-on, amit most így nem mutatok, hogy milyen márkájú, mert egy nagy szar, rajta van az egész Win 11, ez egy 8 GB-os pendrive, na mindegy. Remélem nem lett baja. Na, folytassuk az unboxingot. Na, mindjárt jövök, csak rendet kell raknom az íróasztalomon, mert olyan rendetlenség van, így most nem fogom tudni berakni. Akkor mindjárt jövök. Na hát, srácok, lepakoltam mindent is. Ez a régi gép, egy Acer, valamilyen gép, nem baj. Itt van az új. Jó, ez miért ilyen nehéz? Ez meg olyan könnyű. Na. Akkor kiszedjük. Minőségi content. Srácok, minőségi content. Na nézzük, felnyitom. Várjatok. Hogyha most itt elnézzétek a vastagságot, most is lenézzétek, hogy ez ilyen, jóval vastagabb. Kinyitjuk. Ezt a hülye papírt alá kell nekem rakni. Hú, ez rohadt jó. Na nézzük, itt vannak a specifikációk. Ryzen 7. Ugye, Redo Graphic. Ugye, GeForce RTX. Yeah. Ugye ez meg valami QR kód. Nyugodtan olvassátok be. Nem mutatom. Na, hallgassuk meg a billentyűket, mert az nagyon fontos.
A VHSD a legfontosabb. Ó, ez rohadt jó. A régi gép olyan lapos. Ez nagyon, ez is lapos, de ez ilyen jobb. Caps Lock. Tab. Ez a szar, ez is. Ja, tökéletes, nagyon jól működik. Touchpad. Régi, ugyanaz igazából, ez nagyobb egy kicsit. Lenovo. Na. Papyrus. Most tekintsetek itt a... Nem. Na. Most jöhet a legjobb rész. Ezt a gépet beszetapolom oda, azt a gépet meg leszetapolom ide. Ja? Töltő. Na most lesz itt egy kis... time-lapse legyen. Értek time-lapse-t. Na, várjatok. Valaminek neki támaszom a telefonom. Ups! Várja. Ez most amíg még kivesz fel. Család a jövőből, ezt vág ki! Nem mi volt? Igen, család, jó hülye voltál, az egy szerencsétlen bekapcsológom, nem valamilyen ilyen kis kamera. No, így. Azt, milyen magas ez a gép. No way, várjatok, figyeljetek már most. No way, van ilyen szara. A másiknak nem volt, várja, hol van? Van Acer. És akkor köpit el kell nézni, na. Jégér. Na, itt vagyok. Itt a gép. Már ide beraktam. Következő nagy lépésünk, be kell dugni áramba, hogy felrobbantja. Vagy van benne Olyan szaromba van ezen a bekapcsológomba, várja. Ezen miért van Ezen van USB-C. Ezen hány USB van? 2, 3. Van rajta 3 darab USB, egy HDMI, egy Ethernet, és egy, nem tudom miért, de van egy USB-C. Meg van ugye egy fejhallgató. És akkor most azt kell megtalálni. Az a bekapcsológom, amit én kamerának hittem. Jaj, de jó. Na, akkor most töltő time. Töltő. Adnak hozzá ilyen szart, végre nem lesz ilyen szar a kábel menedzsmentem itt a asztal alatt. Majd lesz room tour, csak nem ma ebbe a videóban. Majd tervezek. Hogy lesz majd room tour is, meg minden hülyeség. Gyere már le, te szar. Na, igen, lejött. Töltő. Meg adapter. Majd le kell leszedni az adapter. Nem szedem most. Maradjon rajta ez a kis fólia, szedem bele. Meg azt felrobbanom. Ó, de jó izéd van! Ezt én lopom, viszem haza. Itthon vagyok, de ilyen. Jó, ezt letépem róla, mert korcolódjon felőlem ezt az egész adapter, leszarom. Pali! Megvan a szemét! Kidobom! Nem fér be a kukámba, szorog le. Jó, ennek nézzetek már milyen izéje van. Ilyen, hogy be kell dugni a gépbe, nézd már. Ilyen, jó. Jó, hogy ezen csak 2 USB van. Ez a töltőjük. Azt hittem már ez az USB. Várjál már, gyerek. Én hova dugom be a merev lemezemet? Hát én ezt nem tudtam, hogy ezen 2 USB van. Hát gyerek.
Ezt hova dugom be? Akkor majd lesz itt, azt majd nem tudok majd egeret irányítani. Jaj, de jó. Akkor itt lesz a merev lemez, még azt még nem dugom be. Hát a töltő, várjál. Hát én azt hittem, hogy ez valami 3 USB is. Én azt hittem az USB-C az lesz a töltő. Na hát akkor ez így alakult, akkor csessze meg, de ez akkor is egy jó gép lesz. Várj, van kamera, hogy ne lássa, van ilyen kamera csúszka itt. Most tudom, nem láttak semmit, de van ilyen kamera csúszka. Csak nem tudom, hogy hol a kamera. Az egy nagyon jó kérdés, várja. Ez alatt. Majd kitapasztalom. Jó, maradjon így. Remélem nem fog lesni a telefonom. És tudom, hogy nem láttak belőlem semmit, de nem én vagyok a lényeg, hanem a PC. Jój! Majdnem pofára esett a jó kis adapter. Na most ez fájni fog. Át! Amúgy igazából nem úgy fájni fog, hanem úgy fájni fog, hogy... Figyeljetek, bedugom. Várja. Nem megy. Hogy dugom? Ja. Hülye vagyok. Felrobbant valami. Egyelőre beledugok egy egeret. Jó. Benne van Windows pendrive. Pendrive, nem tudom. Úgy érek, ebben nagyon kevés dolog fel. Jó. Nem baj, igazából felőlem régi adapter. Dobom a jó nem, mert meg a régi gép jó lesz. Jó lesz valaki. Nem érek, ha levarulok. Na, itt van. Hello, látom magam. Mehet? Világít! Világít! Pali? Nem tudom, nem néztem meg, mi a izéje. A BIOS. Lenovo! Hát én ilyet még ma nem láttam. Nos, mi van? Remélem ezképpen van a boot menü. Nem tudom, várjatok. Utána nézek. Ja. Van alapból rajta Windows! Let's go! Köszönöm! Várj, akkor ezen gyorsan végigmegyünk ezen a telepítőn. Így jó lesz. Magyarország, magyar vagyok, igen. Ez Windows hány? Pali, van alapból Windows telepítő elindult. Tudom, minek csináltam ezt a pendrive-t? Hát, azt majd megadjuk a gépházba, inkább azt nem mutatom. Windows 11, azaz Pro-ra van kulcsom, amúgy meg semmire nincs kulcsom, majd veszünk. Én Pro-t szeretnék. Persze elfogadom a licenszelhetőséget. Egyéni azaz, jó. Jó, van egy csomó helyem. Jó, partíciók. Ez az, elindult a Windows telepítése, ilyet még ma nem láttam. Ezt így timeless-be fogjátok látni, ha zoomolna, ez a szar telefon, tudom minőségi. Ezt így végigvárjuk. Fájlok előkészítése a telepítéshez. Yeah. Akkor ezt a feleslegesen csináltam. Pedig az volt kiírva, FreeDOS van rajta. Nem baj. Ez egy pozitív csalódás. Jó, majd jövök, amikor települt. Nem lesz timeless, nem fogok én timeless-ezni. Na akkor. Látszok, nem tudom, végigmentem a Windows telepítőn. Most jön a majd mikor kéri majd a Wi-Fi-t, meg ilyen hülyeségeket. Na. Igen. Eddig értjük, hogy Lenovo. Nem tudom, mi bajom van, de igen. Lenovo Win 11. Na, Magyarország. Igen.
Na, végre érzékelt az egerem. Már megfelelő Én azért nem mutatom meg még azt hogy te feltétlenül hozzáadja kiosztást, majd Windowson belül kiadjon. Tudom, hogy csak egy hirtelen vége van a videónak, de nem baj, mert ez így is jó volt. Azért, hogy nagyon jól működik a gép. Hello Neighbor 2-ről majd lesz videó, úgyhogy császtok! Várjátok, hát srácok, ez a videó szerintem ennyi lett volna, mert itt a gép, kész vagyok. Úgyhogy nagyon jól működik, teszteltem Hello Neighbor 2-vel, majd lesz a csatornán videó. Na, csasztok, iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót!